a melléje helyezte. Mert nem jó dolog az, ha az ember egyedül van, ezért kell nékünk élni házasságban. De ahol teljes egyetértés nincsen, azt a házasságot megverte az Isten. Mert ha a férj kártyás és iszákos, szegény feleségét megverte az átok. De ha a nő zsémbes, egész nap kelepel, szegény férj nyugalmát az ördög vitte el. A férj az legyen szorgalmas és dolgos, az asszony tiszta, rendes, takarékos. Éljetek boldogan, békességben, ezt kívánja néktek Nagyvőpély személyen. Kedves vendégek, az ifjú pár önöket egy pohár pezsgőre hívja, híren jöjjenek és fogyasszák egészséggel. Parancsoljatok meg! Én az ifjú pár, mely szerencsés 100 évig. Az örömapa, az örömanyák, legszerencsések 100 évig. Hadd szóljon a zene. Sanyikám, kérem a szalad.